Ha nem kapunk ki, még nyerhetünk is volna. Jó. Jó. Faszom. Asszomat, mit kéne csinálni? Játszani, megtanulni játszani. Olyanokat mondok. Thanks, Captain America. Jaj, megdög lesz! Aj, ki az? No! Hallod, Mi az a no dolog? mana a srácnak, menjünk oda. Menjünk le botra, mert ott hát ha van kill for you today. És akkor, utána szétfarmoljuk magunkat, champion. Kérlek már egy dragon. Lol, ok. Ez meg egy Pantheon. Jaj! Oh, that cool. Mindjárt lesz meg. Jó! Jó. Egy kill. Oh, that dragon. De megint max HP, Orianna. ott van Orianna, aha. Nem tudom, várjál. Ó, kurva anyádat dragon. Don't care, fast fingers. Amúgy igen. De ezt utálom, hogy kurva közel vagyok hozzá, mindig elbaszom ezt. Úgy. Jó, és most menjünk. Üzére botra. Rekreljük az Get ready, bot. Így beérje. Ó, azt hiszed elmész. Jó. Igen, ennyit tudtam elmondani. Itt Jó. van valaki. Ezek szerint Riven. Face check ja. Zsír! Kurva anyját! Fasza! Vagy rád. Beledöglök a békába. No, bitch! Jó, fasz csinál. Mekkora volt! Nem tudtam odaugrani. Faszó van az? Aha. Ugye, mindig. Jó! Zsír! Hallod, Genci? Ez nagyon menő volt. Van baszó vonat a cipőm. Basszó vonat cipő. Jó, mondom, hogy boton mindig van kill. Keep Aha. going. Boton mindig van kill. Hogyha nincs killed, akkor menj botra. Ja. Jaj, Érted is állandóan. Is on the way, meg need help, bot állandóan. Látod? Mondom én. Nem tudom mi azt csinálnak amúgy. Nincs több, ja de van. Jaj, mi a úristen? Don't drink and drive. Jó. Rape me. Lol. Egy Bruzy Blade bedobja a killeket. Nem baj, mert legalább Blitznek kell sok pénz, mert ugye ő ADC. Ja. Megy Riven amúgy, mint az állat. Meg utána Orianna. We do what we must. Én meg lehet megyek utánuk, mit szólsz? Hopp. Ott vannak benne a bazaurban. Jó. Ebben. Gyere. Gyere valaki! Mennék, de ne hajj meg! Hát ez gáz volt. De Tehát én rossz irányba indultál el. nem tudom. Faszom. Hogy lettek ilyen balta? Menj már innen! Nem. Jó! OMG! Nekem nem azt csinálom. Egy armor penetration. Nem haltál meg. Nem! Meghaj. Nem! Nehogy geterekt legyen. Nagyon getrekt pedig. Figyelj, milyen pajzsom van. Waste nothing. Futok oda. Jó, de hallod. Ne, hallod, Blitz meg akar ölni magát. No, getrekt. Getrekt Riven. Így kell counterölni Riven. Hoton! Hát de nem. Focus How Riven. to counter Riven. Kill him With your team. 20 times and you can counter Riven. Fuck you, bitch. Fuck you, Riven. Master the end. Mondjuk a legjobb jungler. Nem. Nem! Van már hogy hívják azt a idegbeteg állat sárkány? Jó!
Köszönöm. Oké. Fast volt ez. Nightcore. Jó. Nightcore. Amúgy csak ennyi. Nightcore. Ezt meg kell nézni. Úgyhogy jó szem. A Ki van Nightcore ott? az igazi jó. Azt most találtad meg, most komolyan? Hey, Riven. Where am I needed? Hogy is hívják a Benyomta az faszomra? út. Milyen neve van és az. Megy Riven? Nem jön Riven. Nem, el. De kicsit. Remélem berök- Pantheon beújít, az olyan vicces lett. Júj, keci. Júj. Júj. Gyertek, Júj. gyertek fel ide. Come here. Nyertek erre felé. Igen? Jó. Gyertek erre felé. Extend your senses. Gyere, gyere, Nem gyere, gyere, akarnak. gyere, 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 gyere már! Megyek! Meg ne Ezek. hajj, bazd meg. Á, nem tudom. Gyere akkor, most gyere. Most gyere, szerünk neked fiat. Nem kell, már nincs. De itt van Riven. Ja, Riven, jó. Gyertek. Gyertek. Úristen! Így kell counterolni Riven. Korgi! Vigyázz, Korgi! Mi a pücsa? Azt a kurva. De hogy a faszomba kerülted a korki? Hát, úgy döntött, hogy neki... nem tudom, meg volt nem azt. High as fucking shit. Vágod mondom? Tök Igen. jó, nincs itt senki más. De ott Azt volt így Korgi. buzi, blitz meg és... Nem volt jó. Nem. Bronze trapról. Jó mondjuk. Most igaza van ennek a büdös kurvának. Bronze trap, lol. Hát nem mondom, nem láttam amúgy, hogyha tudom, hogy ott van korki, akkor nem biztos, hogy oda megyek. Szopjál! Geci, meghalok!